Lassacskán egy hónapja zajlik már a fölkészülés, milyen úton járunk? Hát én azt gondolom, jó úton járunk, ugye egy olyan hónapi mérkőzés lesz egy ilyen mégis erőmérő igazából, hogy ott is arra vagyok kíváncsi, hogy mi mennyit javultunk a felkészülés során a játékokba, ugye gyakorolgatunk folyamatosan, játszottunk az elején 3 jó mérkőzést, ugye itt azért a nagyobb riválisok ellen, aztán hát az elmúlt hét az egy kicsit fáradtabb volt, már azért az látható volt a játékosokon, ez ilyenkor normális. Remélem a héten egy kicsit frissebbek leszünk, ugye itt is lesz egy pár mérkőzés a héten, aztán utána pedig itt a célegyenesbe fordulunk, mert lassan közelít az első hazai bajnokink. Jelezze valamit a vezetőedzőnek az, hogy azért elég szoros mérkőzéseket játszottunk olyan csapatokkal a felkészülés során, akik azért az elithez tartoznak. Persze egyrészt jelez, bár ott is inkább a mutatott játék, azok a játékelemek foglalkoztattak, amikre azt mondom lehet építeni. Ez szép és jó, hogy most ilyen meccseket játszottunk, csak ezért nem adnak bajnoki pontot, úgyhogy dolgozunk tovább, igyekszünk azokat a hibákat kijavítani, amiket tapasztaltunk, gyakorlunk tovább, hogy majd amikor kezdődik a bajnokság, akkor egyre jobbak legyünk. Melyek azok a momentumok, elemek itt a játékosok teljesítményét is figyelembe véve, amit azért úgy idézővel ki lehet rakni az ablakba, amire azért már büszkék lehetünk? Mindenképpen látszik az, hogy az előző évből ugye a csapat magja együtt maradt, és ez elsősorban védekezésen látszik, ahol azért azt gondolom, hogy stabilak maradtunk, ugye azt nem kellett az alapjaitól újra tenni. Támadásba kell még ott a páros, 3-as kapcsolatokon javítanunk, hogy minél zökkenőmentesebb legyen a játék, az azért látható volt, hogy ott a támadás szervezésben miatt akadtak problémák, hiszen ott azért jobban kijöttek a hibák, valamint a védekezésben azért ugye hála Isten több első ember van most, ott is azért még javítani kell a kapcsolatokon, hogy minél jobb legyen majd a védekezés is. Gyakorlatilag végleges a csapat kerete. Várható-e, és most elsősorban a fiatalokra gondolok, várható-e esetleg egy kiugró teljesítmény a bajnokság során valakitől? Hát én mindenképpen bízok benne, hogy majd az elvégzett edzésmunka azért az meghozza ennek a gyümölcsét. Most is volt hullámzó ugye a felkészülés során a teljesítményekben, tehát azért én bízok benne, hogy majd a bajnokság is megmutatja. A fiataloknak is remélem, hogy lesz kellő lehetőségük. Ugye itt, ha esetleg kevesebb szóhoz jutnának az NB1-ben, akkor a Liga kupában, ugye, vagy valamint az 23-as csapatban azért mindenképpen lesz lehetőségük. Most igyekszünk abban a szempontból összefogni, hogy hát azok is itt edzenek, és igyekszünk itt is a felnőtt körében is játék lehetőséget, mert edzés lehetőséget biztosítani, hogy könnyebb legyen a gyakorlás, és hát bízom benne, hogy idén azért kicsit megugrik majd a teljesítményük. Most egy nappal vagyunk a veszprémi mérkőzés előtt. Ő a Veszprémben játszott 2 találkozót, ebből mit lehetett leszűrni? Hát most nem azt mondom, hogy nem sok minden, de azért elég kevés infót, ugye, ha csak a keretet nézzük, elég nagy kerettel játszanak, tehát így nem nagyon lehet kisakkozni, hogy mondjuk holnap mi kivel fogunk játszani. Megmondom őszintén, igazából mindegy is. Örülök, hogy egyrészt mehetünk a Veszprém arénába, bízok benne, hogy a játékosok is ezt úgy fogják fel, hogy igyekeznek majd megmutatni saját magukat. Nekünk ez egy jó felkészülés egyébként a következő mérkőzésekre, hiszen egy nagyon komoly csapat ellen játszhatunk, és mérhetjük le azt, hogy hol tartunk. Azért az látszott, meg elmondta az edzőjük is, hogy ugye azért nagyon a felkészülés során vannak, ez érezhető náluk is, de hát ezzel most minden csapat így van. Tehát még azért ez a felkészülési időszak, előrehozott meccs, mondom, ez egy jó erőmérő szerintem. Korábbi időszakban azért általában mi az úgymond feltartott kézzel mentünk Veszprémbe. A holnapi meccsel kapcsolatban ezt mondható-e? Nem. Tehát én azt gondolom, eszünk ágába sincs feltartott kézzel menni. A mostani állapotunkban a lehető legjobb formánkat kell hozni, meglátjuk, mire lesz elég. Hát most olyan nagyon sok csapat nem nyert az elmúlt években a Veszprémnél, de ez semmilyen mérkőzésre nem lehet úgy fölmenni, hogy az ember feltartott kézzel megy, mert akkor biztos, hogy kivégzik. Mit lehet tudni az utazó keretről még? Van egy-két apróbb sérülés, őket meglátjuk, hogy mennyire jönnek rendbe. Én erőltetni nem fogom, hiszen azért még
nem szeretném azt, hogy megsérüljenek, lesz még mérkőzésünk is a felkészülés során, de hát igyekszek az éppen aktuális legerősebb kerettel menni. Köszönjük szépen!